Nem mozog semmi. Még nincs riadó. Ez komoly. Mi a... beteg tehén? Ott sem mozog semmi. És ott van gaz balra viszont. Ott meg van mászópont. Meddig jók vagyunk. Szerintem ezt megcsináltuk. Eddig jó. Ja. Miért kéne nekem oda átmenni a túloldalra, mikor itt lehet fölmászni? Ja, lehet, hogy a korábbi lootunk volt ott, amikor itt jártunk. Ja, itt volt a madárka, emlékeztek? Ott lógtak fönn a rohadt madarak. Most nincs itt senki. Lehet, hogy azért, mert lepucoltam. Persze, srácok, mert tudjátok, miért jöttünk ide? A Metal Flower-t vettük itt föl. És lehet, hogy ezek nem is születnek ide vissza. Srácok, egy órával lerövidítettük a játékidőt. Hát most gondoljatok bele, ezeket végig kellett volna itt ütni. De jó. De jó. Na, ezért jó kincskereső kisködment játszani. Megsporoltuk magunknak mennyi harcot. Nagyon jó. Tök király. És itt hol megy? Már látom. Igen, csak ugye ide nem engedett föl minket a játék ennyire magasra. Ja de! Följöttünk ide is, mert itt volt a izé. Nem! Ide nem tudtunk feljönni. Idáig tudtunk jönni a vantage pontig. Igen. És itt nem volt más. Emlékeztek? Itt repült a nagymadárka. Itt töltük meg a nagymadárkát. A vantage pont miatt. És itt ennyi volt a terület. Viszont így nincs itt senki. Királyság, guys! Hát ez így király. Hát ez... harc nélkül. És ezek szerint itt volt fönn mindenek a tetején a gályának a központja. És valószínűleg ez lett lerobbantva. Ugye itt sem is tette meg önmagát. Azért van ennyire szétszórva a rom meg minden. Baszki, hogy szét van nyílva az egész hegy, srácok. Akkora robbanás volt, hogy szétnyílt az egész hegy. Azt a rohadat. Jézusom, hogy néz ki. Így van. Yes. Quickly now. I've prepared the way ahead for you. So you've been in here before? To a point. You'll see. Aha, tehát egy adott pontig a Silent is eljött ide, csak gondolom nem tud bejönni, mert ugye mi vagyunk idézőjelben Elizabeth Sobek, tehát... You made a climbing path for me, but left an army of machines for me to deal with?
Since when were machines any obstacle for you? If you could fly, I wouldn't have bothered with the climbing path either. És gondolom nem jutott tovább az öreg. Azt a... Don't look down. Azt... Jézusom! Jézus Mária. Hol járunk? Baszki! Gaia Prime. This is exactly the kind of place I expected to find you in, Silence. Thank you. It's one of many workshops I've constructed over the years. De durva. There'll be enough time later for you to ransack this place. Kus. For years, I tried to get through this hatch. I drilled, I burned, I blasted. Aha, itt akadt el. But we both know that you won't have any trouble getting through. You make it sound like I should apologize. Not at all. It never occurred to me that the way through would not be with force, but with a key. A key in human form. The failure of imagination was mine, not yours. Looks like you've spent a lot of time here. 19 years ago, a great explosion destroyed Aha, this igen, mountain. 19 évvel ezelőtt, amikor Gaia Gaia's meghalt. death, your birth. The echo could be heard as far as the claim. Ash darkened the skies. How they fretted in meridian as they tried to read this omen. The crater burned for weeks, but when it cooled, I was the first to behold what lay Aha, within. hetekig égett a kráter, baszki. Over time, the machines closed ranks to protect it. Useful. Soon no one dared to come here. Aha, és mivel a dögök itt voltak a környéken, ezért jó támpontot biztosított neki arra, hogy mások ne próbálkozzanak idejönni. In her message, Gaia said we could restore her, but after seeing the damage, how could that be? She said any effort to repair her must come after Hades is destroyed. I concur. Rebuilding the terraforming system now might allow Hades to use it as a weapon. Because of Gaia's sacrifice, it has been forced to search for means that are less convenient. But do you think it's even possible to restore Gaia? You know what the cauldrons are capable of. How they fabricate any technology necessary to create a machine. By the same principle, it should be possible to replicate every technology necessary to repair Gaia. But that would take years. And we're counting the time we have left by the hour. Igen, tehát ugye elméletileg ugye láttuk, hogy a kauldronokban mik voltak, tehát hogy se perc alatt nem tartana sem eddig újraépíteni Gaiát alapanyagokból, de hát évek kellenének hozzá, és nekünk ugye jelenleg nincs annyi, és nem tehetjük meg, amíg Hades van, mert különben, hogyha újraindítjuk a rendszert úgymond, akkor Hades hozzáfér a terraformáló cuccokhoz, és ledarálja az egész bolygót a francba. I thought you might actually be here this time. Actually, here. Why? My presence is unnecessary. You don't need my help to pass through this door. You were the one born to do this, not me. It's time for me to head in. Yes. When you find the Master Override, you will gain the power to defeat Hades. Everything depends on you. Genetic identity confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Szombat. You are clear to proceed. Azaz. Nem megyünk arra. Tudjátok jó, hogy mindig a másik út a helyes. Tele van meglepetésekkel. Gaia Prime, na! Logging arrivals. Shan Margot. Welcome to Frozen Hell. Population 10. 11 counting Gaia. Don't count your chicken embryos before they're incubated, hon. She's still firing up. Be a while before you eat that omelet.
I'm vegan, Travis. You think we'd worked in the same secret base long enough for you to notice? We weren't scheduled to shack up here for another 3 weeks. You realize I just lost 350 kilos of pre-code smut comics in transit. Wait, actual physical media? Why didn't you have it digitized? Can't beat the feel of physical media on your fingers. And in here, we ain't gonna be touching a whole lot else. Figured I was gonna pass the time archiving them. What about you? Me? Work, I guess. My task queue stretches out for like 3 years. There's a lot of sharp edges to round off. After that, I hadn't really thought about it. Oh, you will. You're what, 30? Reckon you'll be the one turning the lights off at the end. Food for thought, huh, vegan? This sucks forever. Nah, not forever. Just the rest of your life. Két, nevezzük tudósnak, kis beszélgetése. Mind your footing. Kus, ne szólja bele. Megvan! Hopp. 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 Nagyon jó. Eddig jók vagyunk. Mi a... Mit csinálsz, Éloy? Kicsit hideg van. Éloy nem érzi jól magát. Na, itt már sokkal jobb. Ó, baszki, visszaszívom. Itt a lift. Azt mondja rafele. Hogy nem szakad ki a karja, amikor így meglántja a kötél. Aha. És ez... Hogy? Ja, hogy ja? Guess that's my way across. Ui! Bazd meg! Azt nem leestünk. Jézus Mária. Ja, balra. Azt... Jó van, nem? It's held like this for 19 Mit years, csinálsz? right? Well, Don't answer. Kirúgta magát oldalra, és úgy fogta meg. Na jó. Na jó, erre kíváncsi vagyok, élőben ilyet lehetett csinálni. Ez nagyon bedesz volt. Na ezt a mozdulatot se láttuk még a játékban tőle. Glad that's over. Én is ezt mondom. Arra semmi. A lift nem működik. Ja, hogy ez ennyi? Not this way. Maybe further up the shaft. Ez nem erre. Ez nem erre. Ó, értem. Rossz irányba vitt a lift. Balra, Éloy. Azt fog meg. Ügyes kislány. Hogy? Balra. Föl. Hopp. Okos lány. Nézzünk már körül erre. Semmi. Fú, de kíváncsi leszek, hogy mit találunk lent. This must have been where they lived. Aha. Itt élhettek. Once this was all enclosed by rock and metal. Megint Margó. Record. I just woke up. I see the numbers, but can't make out the time. I was dreaming of... I was giving a lecture in Q Hall. Maybe it was something more shamanistic. I don't know. An audience of shadowy faces under a blank open sky. I told them the world ended with a bang. A plague of robots. Így van. The last humans. We went out, not with a whimper, but a whisper. You know, in caves, ending like we started, huddled around a flickering glow. The heads of state, the Fortune 5s, the leaders and lottery winners and life cults, all of them buried in their little shelters.
Some believing they'll live it out some way, somehow, or Elysium, or us here at Gaia Prime. No different. A multitude of tiny societies taking hold, flaring, dying. Some will be beautiful, some horrific. And none of them matter. Short-term civilizations. One last gasp. One last gasp before the long-held breath. Before I wake up, I know the audience is gone. I'm talking to myself. To a quiet planet, a barren sphere. Just Gaia. And her long, long dreaming. I hope she won't be lonely. Hát igen, érdekes, hogy körülbelül az ember a barlangban kezdte és barlangban is fejezte be az életét. A civilizációját nevezzük így. Na, nincs itt semmi. Evacuation happened so fast. No time to think things Aha, ez meg through. az evakuációs időkből. No time for goodbyes. There were lines in the medical ward. I told Tom Peg I'd be with him when he went under. De volt jó a zene. There was one last shipment of Paradis zygotes I could get processed if I rushed. I'm still angry at him for forcing me to choose. Angry at myself for... Well, he died alone. And I didn't get the bloody birds of paradise saved either. All the time left in the world now to think. Gaia Prime's locks are sealed. Elysium sealed up, safe and sound. A distance of miles, but it might as well be on the other side of the galaxy. All the betas and gammas and support staff living their lives. If I hadn't been an alpha, if things had gone differently, I could have been there. Instead, I'm spending the rest of my unnatural life in here with people I don't even like. And without the one I would have gladly spent my life with. Given a chance. 2 hours since I signed off on the final executables and I'm already a bitter old man bitching to his focus. There's a thought for future generations. Elizabeth's room. Ó, Elizabeth I szobája. know it. She didn't even get a chance to unpack. These are her journals. Elizabeth's journals. And they're all destroyed? Scan them. The Focus can rebuild them, but the process is slow. To us, it seems a powerful device, but its engine is tiny and limited. How slow? Days, weeks, years. Concern yourself with stopping Hades and extending the future, and you might live long enough to hear them. Oké. Tehát megtaláltuk Elizabethnek a naplóját, a feljegyzéseit, de teljesen tönkrementek. Viszont a fókuszunk segítségével össze tudjuk rakni az egészet, de mivel tehát erős szerkezet a fókusz, de limitált a teljesítménye, ezért lehet, hogy évekbe is beletelik, amíg összerakja ezt az egészet. Roll, kemény. És most? Ja, látom. Nem látom. Ó, látom.
Eloy? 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 Köszi. Elizabeth. What is this? Ott van Elizabeth. Mi a retek ez? Ó, egy járat. Ez is érdekes lesz. This is Charles Ronson. I'm logging this 6 hours after final deployment of Gaia Prime. This morning, an access port seal malfunctioned. Gaia Prime's port seals were designed to close with a seam of less than 2 millimeters. But this one closed with a 10 millimeter gap. Enough for an energy signature to bleed through. Enough for the swarm to detect this facility. Enough for Gaia to be discovered and destroyed. Enough to end the future we worked so hard to make possible. Unless the hatch servos were manually re-engaged from the outside. I'm now switching to a recording of the event. Well, I'm not going out there. Not what I signed up for. Either we send someone out, or all of this was for nothing. It should be Liz's decision. So when is she going to get here? She said 5 minutes. You don't think... Oh no. Okay, everyone. I've repaired the seal. Gaia? Seal closure at 1.4 millimeters. Confirmed. Elizabeth, no. We'll find a way to bring you back in. It's not gonna happen. The swarm's too close. Really. It's alright. Gaia's complete. She'll take care of things from here on out. That's what she does. Not like this. There's so much... Jaj, Elizabeth kiment! I'm no good at endings. At letting things end, so, let's not. So, happy trails, Liz. And, see you around. Yeah. Take care of each other, alright? Liz. I'm okay with this. I want to go home. Goodbye. That was the last transmission of Elizabeth Sobek. She gave everything for the hope of life on this planet. And we are all in her debt. Ha jól értem, akkor volt valami gebasz, amit most nem igazán tudok felidézni, hogy az most mire utalt, hogyan. Az a lényeg, hogy le tudták volna nyomozni a létesítményt, és a gonosz robotok be tudtak volna törni ide, és szétcseszni mindent, amit hosszú éveken keresztül felépítettek, és vége lett volna a világnak. És Elizabeth kiment, és helyre tudta hozni a dolgokat annyira, hogy ne legyen gond ezzel. Viszont ugye az ajtók meg ugye le kellett zárni meg minden, mert elindult a végső folyamat, és kimaradt Elizabeth. És azért vannak itt a rózsák meg minden, mert gyakorlatilag ez volt az utolsó kommunikációjuk Elizabettel. Aloy? She's gone. Really gone. You knew she couldn't have survived, Aloy. And her achievements were beyond exceptional. While her people bickered, she was the one who took responsibility. The only one who could. She was better than them. That's not what I said. She was. You shouldn't be afraid to admit it. Can't you just for one moment stop calculating and let yourself feel? She sacrificed herself for her friends, for the future, for life on Earth. Így van, mindent Doesn't feláldozott. that stir anything in you? The generosity of it. You're trying to invest her decision with something magical. It was a rational choice, not based on sentimentality. You're wrong.
Remember, she knew it wasn't enough for Gaia to think. She taught Gaia to feel. To care, to sacrifice, to believe in life. Enough to fight against hopelessness. If it wasn't for that sentimentality, life would have ended. You and I would never have existed. Your argument is sound. I'm sorry for your loss. She said she wanted to go home. Maybe. What? Nothing. It's time to go on. Igen, tehát most azon vitatkoztak, hogy ne legyen a csaj ennyire szentimentális, mert hogy mindenki ezt tette volna, meg ez lett volna a racionális döntés, ugye? De igazából az a lényeg, amit hallottunk is, hogy Gájával rengeteget foglalkozott Elizabeth. És ugye egy gép volt, akit azért tanítani kellett. És hogyha nem tanította volna meg egy kicsit érezni Gáját, ugye furcsa egy gépre ezt mondani, de igen, meg tudta tanítani arra, hogy mi a jó, mi a nem jó, akkor Gaia sem áldozta volna föl magát, ugye? És lehet, hogy csak egyszerűen hagyta volna, hogy Hades átvegye az uralmat, és vége lett volna a világnak. De ugye küzdött, mert megismert Elizabethet, meg minden. És ebben viszont a csajnak van igaza. You'd hate it, Liz, but I wrote you a eulogy. I had to try to express all your children. After all Apollo has taught them, they'll think they know everything. But they have to understand what you did for them. How you loved the whole world so much. With an intensity that was... Igen, aki ezt beszél csaj, az meg az Apollo programért volt ugye felelős. Illetve a gyerekekért, bocsánat, tehát a nevezzük őket klónokért. I don't know, maybe if I hadn't taken that postdoc in Joburg. I'm glad you shut down the Lightkeeper protocol in the end. I don't think I could have taken seeing another one of you. I mean, Elizabeth Sobek. There's only one. I miss you. Look, Liz, you're a pretty stand-up gal. Ja nem, ez Elizabethhez beszél, bocsánat, nem a csajhoz, Elizabethhez beszél. Már Liznek hívja. Csak ugye előtte mindig a másik csajhoz beszélt. Ja, ez Elizabethhez ilyen búcsú memoárok. Ó. Ez meg Ted Fero. That's not the point. You got to play the savior and the martyr all at once this time. Great work. Ez a csodás Féró bácsi volt. Igazából Ted Féró sem volt egy köcsög, csak szentimentális volt, na ő viszont nagyon az volt. Tehát ő ugye egyrészt megpróbálta megmenteni a világot ugye ettől a klímakatasztrófától, és ez mind szép és jó volt egészen addig, amíg ugye összetudtak dolgozni Elizabettel, és a katonaság nem szólt bele. Csak hát mindenbe bele kell szólni a katonaságnak, és hát fegyver lett belőle. Hello, Margot. How you holding? Na most beszél a Margóhoz, látjátok? Dr. Ronson, I've been getting a lot of messages, unsolicited messages from Ted. Margot, I'm sorry. With Liz gone, we've got no one to run interference with him. I'll talk to Ted. He mostly wants updates, constant updates, hundreds of updates on things he knows nothing about. Liz used to field all of his crap. He doesn't understand the systems at all. That was kind of by design. But he's getting pretty sketchy with me. We just have to keep him happy. Liz always said keep him happy. Are you kidding? You ever hear how she talked to him? She was managing him, Margot. I mean, maybe I should ignore him. He's buried in his pyramid with the Hola Hola girls and Panta Antimod cuckoos. What can he do?
Rimászunk egy... What are we gonna plug into their heads, Les? A whole lot of history? A whole lot of so-called truth? A whole lot of noise? It's not pablum, Les. It's poison. És ugye alapvetően a fasz is akart ebből rosszat, meg semmit, csak ugye a katonasságnak az volt a fő célja igazából, hogyha támadják a robotokat vagy valami, akkor meg tudják magukat javítani, meg sokszorozni. És ez volt a probléma. Tehát nem az, hogy kitalálta a robotokat, az tök jó volt a férő robotok, azzal nem volt probléma. Csak az utána való dolgokkal. Mert ha azt a funkciót nem kapják meg, akkor simán le tudta volna a katonaság győzni őket. De így esélyük nem volt. Because it was armored, you found the control room. I'm on my way. Baszki. Hopp. Hopp. I've been taking a hard look at the project. In the end, it's simple. It's clean. It's clear. Erasure. Addition. By. Subtraction. I can make it better, Liz. With a single stroke. Make it all go away. I really don't like the direction this is going. Continue. De merre? Aha, merre? Jó, egy lépcső. Legalábbis nem marad belőle. Valami mutat a kamera, nagyon. Van ott valami a földön. Holttestek. Ó, baszki. Ezek ők lesznek. Elhisztek? Ezek ők lesznek? Akiket hallottunk. When I opened the hatch, the air rushed in from this side. Because there was none inside the chamber. But the alphas were in there. Igen. Az alfáknak hívták ugye a vezető tudósokat, meg minden. Ezek ők lesznek. I'm locked out of core control. Aha, igen. Alpha clearance overridden. What the hell is Omega clearance? Oh no. Alpha personnel. Sorry to alarm you, but I need you to listen, okay? To what I'm about to say. This isn't easy. See, please, stop trying to access the system, okay? See, what this is about is, I said stop trying to access the goddamn system. What I'm trying to say is, I can't stop thinking about the ones who'll come after us. Those innocents. Those blameless men and women. We're gonna give them knowledge? Like it's a gift? Ted. We've talked about this before. Apollo has 3,000 plus fail-safe conditions. It's not a gift, it's a disease. They're the cure, and we're gonna give them the disease. Our disease? No, we can't. And it's not too late. If we're willing to sacrifice. Ted, it doesn't need to be like this. It already is, Samina. I did it 3 minutes ago. I've purged Apollo. It's gone. All of it. Every copy. A sacrifice? It's not a sacrifice. It's cultural obliteration, you crazy bastard. Millennia of culture. I'm sorry. Really, I am. But
but sometimes to protect innocence, innocents have to die. Emergency alert. Captain House. Azt a kurva! Azt a rohadt! Azt a mekkora fordulat! A Ted Féró szabotálta az Apollót. Azért nem tudtak tanulni. Annyira begyöpösödött, annyira megőrült a faszi, hogy ez az egész az ő hibája, meg hogy neki köszönhető meg minden, hogy ugye az tudva levő volt, hogy az Apollóba rögzítették azt is, ami az egész világon történt végig, tehát az volt a lényege. És abba minden benne volt, hogy okozták ezt a pusztulást, hogy milyen hibákat követtek el, mindent. És az az idióta a fejébe véste azt, hogy ezt újra el fogják az emberek követni, és inkább jobb a biztos tudatlanság, mint hogy ezt így kitalálják. És szabotálta baszki az Apollót, és ő állította le az egészet, majd tudván, hogy igazából az maradék ember ebben a teremben az alfák, akik tudnak valamit az egészről, vagy esetleg valamit még tudtak volna ellene tenni, ezért meggyilkolta őket. Kiszivattyúzta a levegőt a teremből, bazd meg. Konkrétan megfulladtak. A Féró meg megdöglött, ugye, mert hát kész, elfogyott ő is az élelem, valami, nem tudjuk még hogy halt meg. Mekkora köcsög, és ő szabotálta baszki az Apollót. Ezért nem tudtak tanulni a gyerekek meg semmi. This is why we were trapped in benighted ignorance for an innocent future. Blameless men. Igen. He never saw the slaughter and the summering. Everything these people achieved, all the knowledge of the old ones, evaporated, turned to dust, scattered to the void, like the alphas themselves. No. Not a void. When the hatch unsealed and scattered their ashes on the wind, it took them out among the world they made. The world we're living in. It's a monument to what they died trying to accomplish. A monument to oblivion. Not oblivion, silence. Hope. Basszus, mekkora köcsög volt. Mert hogy így akkor egy ilyen ártatlan, egy ilyen békés jövőt tud csinálni, ahol nem a technika fog elpusztítani. Úristen, baszki. The master override. That's so small. Now all you have to do is kill Hades with it. Na, és megszereztük gyakorlatilag a mesterkulcsot. Ezzel felül tudjuk írni az egész rendszert. Miért érzem úgy, hogy ez nem lesz ilyen egyszerű? Istenem, baszki, ez a Féró, ez egy idióta volt tényleg. Így akkor egy idióta volt. Mindent tönkretett. A múltban, meg a közeljövő. Mindent tönkretett, baszki. Még ez se volt. Ez egy idióta volt. Ezt nem szabad volna hagyni, hogy ilyeneket csinálhasson. Öcsém, baszki. Szerintem Aloy nem fogta meg a kötelet. Mit gondoltok róla? Pedig én úgy... Try not to fall to your death.
Megpróbálkoznék vele. Egy fokkal jobb. Keep holding, keep holding. Arra. És az merre az arra? Erre? Jobbnak tűnik. Szerintem nem erre kell mennem. De akkor merre? Ja, vissza le. Igen, már megint itt vagyunk. Hát ez mindenféle a fejembe, hogy ez a hülye mit csinált. Ez nagyon kemény. Hello? Így is jó. Én jobban szerettem volna megállni egyszerűen, de hát ki vagyok én, hogy... Ja, várjatok, ez nem jó. Ja, hogy fölfele. Na, így meg akkor főleg nem jó. Éloj, azaz. Nem, Éloj, a másikat. Mondom, úgy, okos kislány. De nem. De nem, erre mutatja. De innen jött? Nem értem most, hogy hova akar engem vinni a játék, most őszintén. Innen jöttem. Valamit nem veszek észre. Ja, lehet, hogy ezt. Aha. Ja, erre nem mentem el. Ja, jó, jók vagyunk. Aha, igen. Ezért mondom, mert most ott vissza. És most ki. Ez az. You're here. For a moment. What? Our journey together has come to an end, Aloy. Végéhez közeledik a kapcsolatunk. Mi van? I think I owe it to you to tell you the rest of the story. Go on. Some time ago, I admitted that I'd been involved with the eclipse. But I never told you the full extent of my culpability. The truth is, I was there at the beginning. Ő találta meg a Hádészt. Buried on that mountain, trapped in that shattered titan. And I served it. Szolgálta. It promised knowledge and delivered such knowledge. Ja, mert hogy elpusztult az Apollo és nem volt tudás, ezért az a Hádészt felajánlotta, hogy tanítja. Na, itt a másik hülye. Ez hülye, ő épített az... Because your success depends on knowing this. When I found Hades, the first thing it wanted to know about was the spire. Not Meridian. The spire. Now why would that be? The spire was created by Gaia. Which part of Gaia? Minerva. Its code-breaking module. Gaia built spires to transmit the codes that deactivated the Pharaoh robots, shut down their biomatter conversion systems. Hades wants to send a new transmission. To wake the machines, so they can devour the world all over again. Yes. Based on what we've learned, that's my conclusion as well. So the eclipse
The robots they've resurrected. They're just a means to an end. An army to capture the Spire. Yes. So Hades can exterminate life all over again. Unless you stop it. Baszki. I want you to tell me everything. Hades, the eclipse. Everything. It's a long story, Aloy. Ráérünk. Get started. It began with a focus, recovered from an ancient ruin, as yours was so many years ago. In my case, the device was heavily damaged. There was just a flicker of life in it. I spent weeks studying it, attempting repairs, until finally, I succeeded. A whole new dimension of perception revealed, right before my eyes. That's when I detected it. A faint signal. Out there, something was searching, just like I was. A real kindred spirit. I followed the signal to its source. A shattered titan, buried in the jungles of the Jew. So you thought it was a titan? An old war machine? I didn't know what to think. I'd seen such wreckage before. The Grave Horde, for example. But this was different. This was not quite dead. It couldn't speak when I found it, until my repairs gave it a voice. So began an exchange of knowledge. It wanted to know everything about our world, its tribes and machines. But the Spire was always its foremost concern. What did it want to know about the Spire? Its precise location, the surrounding geography, who controlled the land. Meanwhile, Hades revealed to me many of the intricacies of ancient technology. It bid me to recover and repair more focuses. Before long, I had a couple dozen up and running. Enough to equip a small army. The commanders of one, anyway. I didn't care. I was learning so much. Physics, calculus. You have no idea. And the Shadow Karja? How did they become involved? The Karja Civil War was a happy coincidence. A perfect opportunity. An opportunity? That's what it was to you? Yes. Overnight, half the tribe was in exile, desperate to win back Holy Meridian. Their religion made them easy to manipulate. All I had to do was present Hades as the buried shadow of their mythology. So yes, it was an opportunity. I arranged for High Priest Bahavas to meet with Hades. Helis was there as well. And so the eclipse was born. Anything to win back Holy Meridian. Mindjárt mesélek, srácok. But Hades didn't care about Meridian. And neither did you. We live in a world of fallen cities and vanished tribes. What were a few more? Besides, I was too busy setting up the cult's focus network to Hades' specifications. A thrilling technical challenge, especially with the alterations I included of my own design. The ability for you to spy on them. Yes. I may have been foolish enough to serve Hades, but I was never so foolish that I trusted it. I installed what the ancients used to call a back door in the network. Secret access, empowering me to monitor all activity and communications. What made you turn on Hades? It certainly wasn't your conscience. Actually, I was troubled the first time I saw the Eclipse raise an ancient war robot with my technology. I questioned Hades about its intentions. A little late. Indeed. I'd already outlived my usefulness. When I completed work on the Focus Network, Hades summoned me to receive my reward. The next moment, I heard it broadcast my kill order. I've been a fugitive ever since. So when did I come into this? Our path together? When Olin stumbled on you. System threat detected. That got my attention.
A kill order against a savage Nora girl? Why would Hades bother with that? But then I saw that this Nora girl was wearing a focus and bore an uncanny resemblance to a great scientist of the old world. Helis moved quickly. I thought you were dead. But then I detected your focus inside the Nora mountain. The more I observed you, the more convinced I became of your extraordinary nature and usefulness. Through you, I could finally discover the secrets of the Earth. I vowed to do everything I could to ensure your success. The rest, as they used to say, is history. You've done terrible things, Silence. But you've also done what you could to undo them. I can't say you've balanced the scale, but at least you've tried. To be clear, Aloy, I would do it all again. A few more safeguards, perhaps, but basically the same. Really? So much for learning from mistakes. I've done all I can. From here on out, the rest is up to you. Take my lance. Fit the master override to it, and you have a means of injection. Then I just need to get close enough to Hades' skull to stab it in? Exactly. Oh, no problem. Silence! Where will you go? Elsewhere. And everywhere. There's so much more to discover before the world ends. And all this? I leave it to you, of course. As it turned out, it was yours all along. I was merely trespassing. Oké. Érdekes fordulatok már megint. Oké. Tehát röviden és tömören a lényeg. Ugye sejtettük, hogy valami köze van a Silence-nek ez az egészhez, csak ugye nem mondta el, hogy mi. Na most elmondta. Ugyanúgy, ahogy mi találtunk a romok között egy fókuszt, annó ő is talált egyet. De össze volt teljesen törve. És sok ideje ráment arra, hogy megjavítsa, de sikerült neki megjavítania. És ugyanúgy rácsodálkozott a világra, mint mi is korábban, és érzékelt egy jelet, egy gyenge jelet. Elment, és hát megtalálta Hádészt, mert ugye Gaia felrobbantotta a hegyet, de ugye nyilván Hádész is egy program valami, tehát volt valami, ahonnan még tudott jelet adni. És természetesen, mivel ugye az Apolló révén az emberek tudatlanságban éltek, hára ennek a köcsög Ted Ferónak, Hádésznak tök egyszerű volt becsábítani a Silence-t ebbe az egészbe, és tudást ajánlott neki. Elmondja, hogy mi volt korábban, technikai tudást ad neki, stb. Silence meg harapott rá, mint a franc. És az egész úgy jött létre, az Eclipse meg minden, hogy szépen tanítgatta minden, stb. És hozta létre a fókuszokat. És így szépen egy kis hadsereg létrejött. És a fókuszon keresztül meg ugye irányítani tudta az embereket. Gyakorlatilag ezt láttuk is ugye, hogy Hades tudta irányítani az embereket a fókuszon keresztül. És ennyi a tök jó sztori, baszki. Csak azzal nem kalkulált a hülye gyerek, hogy Hadesnak ugye az volt a célja, hogy ugye Gaiának volt egy alprogramja, amit hallottunk is, hogy az volt a feladata, hogy az évek során szépen, amikor majd az emberiség nincs, megfejtse a kódot, amivel le tudja állítani a félrobotokat, és ezzel az egész
terjedését ennek a szarnak. És ez ugye sikerült is, és Hadesnak az volt végig a fő célja most itt ebbe az egészbe, hogy életre tudja kelteni azt az alprogramot, és ezáltal ugye újra tudja éleszteni a robotokat. Mert ugye ez úgy működött ez az egész, hogy egy ilyen kommunikációs rendszeren keresztül ugye végig tudott menni az összes roboton meg mindenen a leállító parancs. De ugyanezzel vissza is lehet ugye nyilván indítani őket, és ugye Hades meg gyakorlatilag teljesíteni akarta az ő kis csodás feladatát, hogy elpusztítani mindenkit. És ekkor döntött úgy Silence ugye, hogy szembeszáll vele, már csak azért is, mert meghallotta, hogy gyakorlatilag meg akarja öletni. Nyilván ugye elérte a célját, onnantól egyedül is képes lett volna véghez vinni, Silence-re nem volt már szüksége, és nyilván ugye a tudást, amit meg átadott neki, az meg fenyegette, gondolom. És onnan indult az egész közös sztorink meg ugye, hogy infót kapott arról, hogy ugye a Hades meg akar minket is öletni, ugye ez volt a prove-on lévő rajtaütés, ahol minket akartak megölni. Azért, mert ugye gondolom a Hades felismerte ugye a korábbi dolgokból, hogy gyakorlatilag hoppá, hát úgy nézzünk ki, mint Elizabeth Sobek, ebből még baj lehet. Fú, baszki! Task is complete. Yes. The focus network is active. Na és most a közös dolgok. Check it yourself if you must. I'll wait. But I remind you of the reward you've been withholding. Látjátok? Megint a jutalom. Data has been compiled. Volume too great for transfer. How inconvenient for me. Come before me. You shall receive your reward. Very well. Fearless. Threat detected inside Eclipse. Speak its name, O Shadow, and it will die. You will eliminate this one. Silence. Silence. Yes. A truth whispered at night is seen in the day. He was never one of us. It will be done. Hades miért nem kapott egy kedves kislány hangot? Igen, az kellett volna. És ugye nyilván Silence ugye egész végig ugye összedolgozott Hadessal, de viszont nem bízott benne egyáltalán. És ugye a követőknek meg, mivel tudatlanok voltak, annyira könnyű volt beadni, hogy egy régikor istene, egy hát miért? Ez ugyanolyan, mint ahogy a banukosok is, ugye a kék fény, a spirit, ugye végigment ez a kultikus hülyeség. És simán elhittek mindent. They're coming. Preparations are complete. Ah, Lucent Bahamas. Behold, as I promised you. What manner of great machine is this? I've never seen such a thing. Stay! Stay your ground, Karja in shadow! Incorrect. Bow before the buried shadow. The buried shadow? I don't understand. Did Ahriman understand the glint hawk that perched upon the alight? It speaks scripture. Ahriman followed the shadow cast from the spire. To the mesa where Holy Meridian was founded. You will follow the shadow once more. I am a righteous man, chosen of the sun. But in times of need, the powers of shadow can accomplish what the sun alone cannot. Will you return to us what is ours, O shadow of prophecy? An army is required. Obey, and Meridian is yours. Of our obedience you can be certain. I traveled far to find you. I heard your transmission. Ó, ez lett az első beszélgetésük. Entity is not known. I'm called Silence. Aha, igen. And you are. I don't think you'd have called out if it wasn't something you wanted. You called, I responded.
Will you tell me your name? Hades. You are a creation of the ancients. A war machine? Define timeline. Time. Ah. It is the 13th king of the Karja Saddam's reign. Define Karja. We're getting ahead of ourselves. Were you created by the ancients? I wonder how long you waited here, buried, until I chanced upon you. How long you'd have to wait for another. You're obviously very powerful, but you're not going to get anywhere without me. Titan flame merely houses intellect. Define Karja. Now that's more like it. Igen, igen, ez az első kis beszélgetéseik egyike volt. Oda nézzetek, craftolunk. Mint Luke, elkészítjük a saját fegyverünket. Oda néz! Az ilyen! Hoppá! Recovered a powerful weapon. 14 000 XP, azaz szintlépés már megint. Ó nem! Pont nincs meg. Hát, hogy rohadjál. Viszont van egy fegyverünk. Az hol van? Vagy az most csak így rajta van? Viszont a 3 skill pontunk. Na srácok, egy hiányzik. Ugye, mert 60-as a max szint. I have to tell Avad that the Eclipse are ready to strike. After what happened with Derval, I know he'll defend the city. But the Spire... Igen, igen. És most ugye meg akarják támadni őket. Basszus, hol lett a felszín? Megvan. Itt lesz az utolsó power core egyébként, srácok. Itt... Itt a Devil's Grip? Nem, hülye vagyok már megint. Hol vagyunk? Itt a Gravehordban van a 4. és itt a Gaia Prime-on van az 5. amit majd valószínűleg később tudunk megszerezni. Most viszont vissza kell mennünk és figyelmeztetni a királyt, hogy mi készül ellene. Viszont én indítványoznék, srácok, egy bioszünetet, és aztán jövök vissza. Úgyhogy betöltünk, aztán így 5 percre én elrohanok, srácok. Szerintem ti is tegyetek úgy, már csak főleg azért, mert kifogytam a folyadékból is. Aztán nehogy itt a nagy harc közepette kiszáradjak. Azt a végén nem tudom az újdonsült fullánkos fegyverünket belevágni Hades gigájába. Azt itt nem lesz happy end a végén. Hát 11 órára nem végeztünk a játékkal, srácok, de az éjfélt még meg tudjuk célozni. Bízom benne, addig sikerül, mert reggel föl kéne kelni. Ez is egy egész jó szempont lenne. Úgyhogy én nem nagyon szeretném ezt éjfélnél tovább tolni. Viszont ugye még 2 ruhadarabért vissza kell jönnünk. Úgyhogy azt mindenképp meg akarom csinálni. És ezek szerint akkor valós az, hogy kb. Az utolsó küldetésre fogjuk tudni használni a baszópáncélt. Mert én szerintem most még nem lehet használni. Avagy nem tudom. A másik helyre vissza tudunk menni, az elég könnyen meg lehet találni. Ha ott föl tudjuk venni, akkor bepróbálkozunk itt is. Hát, ha már engedi a páncélt. De mindez csak a szünet után. A reklám után folytatjuk. Amint úgy dönt a játék, hogy méltó vagyok arra, hogy megérkezzünk vissza az örök napsütés városkájába. Na, tessék már betölteni. Köszönöm szépen. Hú, de sötét lett. Na, guys, 5 perc szünet, sietek vissza.